nyilván, mint emberek azt gondolnánk, hogy ráírhat bármit a gyártó, vagy maga a termelő a csomagolásra, de ez pontosan nem így van, hanem ezek egy Európai Uniós követelményeknek kell, hogy megfeleljenek, ezért ezt szigorúan általában szabályozzák, függetlenül attól, hogy melyik tagállamban vagy. Általában, hogyha Európai Uniós országról beszélünk, akkor egységesek a szabályok vagy a követelmények. Első és legfontosabb ugye a termék neve, mivel hogy itt élünk, ezért jól láthatóan fel kell legyen címkézve román nyelven. Második az az összetevőlista, ez általában egy felsorolás szokott lenni. Itt mint termelő vagy mint fogyasztó arra kell figyeljünk, hogy mikor elvesszük, akkor a felsorolásunk tehát csökkenő sorrendben történik. Az első, ami a termékünkben a legtöbb mennyiségben van benne, és aztán így csökkenő sorrendben ez a lista. Tehát, hogyha én, mint fogyasztó elveszek mondjuk egy felvágottat, akkor mondjuk egy hús vagy egy húsmennyiség kell inkább a lista elején szerepeljen, mint a végén. Ezt általában százalékban is kifejezik, de jobb, hogyha előbb van. Minél rövidebb ez a listánk, vagy minél rövidebb ez a felsorolásunk, annál jobb, annál kevesebb tartósítószer, vagy adalékanyag, vagy bármi van benne. Aztán ezt követi egy tápanyagtáblázat. Ez annyit jelent, hogy az adott termékben mennyi tápanyagot találhatunk. Itt ezt általában ki szokták fejezni, mint energiamennyiség is. Kötelezően kell kifejezzék két mennyiségben, kilózsúlban, kilokalóriában. Aztán ezután szénhidrátok, ott egyszerű cukrok, zsírok, telített zsírsavak, azon belül fehérjék és a sótartalom. Itt ezeket így el lehet mondani, de mint vásárlónak ez nagyon sokat nem mond. Itt inkább azt mondanám, hogy a sómennyiség akkor ne lépje túl a napi 5 grammot, tehát itt figyeljünk arra, hogy legyen minél alacsonyabb ez a szám. Egy telített zsírsav esetében ne lépje túl a 10 grammot, illetve a cukornál ugyanígy 10 grammot ne lépje túl. És aztán, amiben tévedhet mondjuk, vagy ami megzavarhatja a vásárlót, szerintem az az, hogy tehát a bizonyos termék az általában mindig írja ott a felsorolásban, hogy 100 g-ra, vagy hogyha ez egy likid formátum, akkor 100 ml-re érvényes. Most, hogyha nekünk van egy zapkássánk mondjuk, vagy egy instant valamink, ami 120 g, ez megtéveszthet, mert ugye elolvassuk, azt hinnénk, hogy csak annyira érvényes, de azt ugye 3-as szabállyal hosszan kell futtatni, hogy az még azért több, mint amit itt bukik, vagy áll például egy diétázásnál, hogy nem figyelünk a mennyiségekre, vagy azt hiszük, hogy csak arra az adagra érvényes. Az allergénekről egyrészt az a legfontosabb tudni, hogy általában másképp jelölik őket, tehát vagy félkövérbetűvel, vagy más színnel, más háttérszínnel. Nyilván akinek ételallergiája vagy intoleranciája van, annak ez a rész lesz a legfontosabb. A nyomokban tartalmazhat kifejezés az arra vonatkozik, hogyha mondjuk egy terméket úgy olyan gyárban készítettek, ahol érintkezhetett mondjuk más allergénnel, akkor a gyártónak kötelessége feltüntetni ezt, hogy mondjuk egy gluténmentes terméknél, hogyha mondjuk olyan helyen gyártották, ahol búzával is foglalkoznak, ott kötelezően fel kell legyen tüntetve, hogy glutént is tartalmazhat, mert van, akinek ezt panaszt okoz. Hát igazából itt szerintem még hozzátehetjük azt, hogy biztonsági okokból, tehát hogy a gyártók meg a termelők nem bízzák ezt a véletlenül, szóval hogyha bármilyen olyan dolog lehet, hogy érintkezhetett, akkor inkább ráírják még akkor is, hogyha nem történik konkrétan meg biztonságban. Ezeket, amiket elmondtam, hogy bizonyos adagokra érvényese, tehát nem biztos, hogy az 100 g-os termék, hanem lehet, hogy 150 g-os, akkor 50 g-mal több, tehát számoljunk egy 3-as szabályt, erre, hogy a sótartalom ne lépje túl az 5 g-ot, arra, hogy ne lépje túl a telített zsírsav a 10 g-ot, ne lépje túl ugyanúgy a cukor a 10 g-ot, azon kívül, amik még szerepelhetnek, és nem mondtuk el. Hogy a fitness, tehát Nem, tehát maga a címkén kötelezően kell szerepeljen még az, hogy adalékanyag. Jaj, persze az adalékanyag, igen, arra is érdemes figyelni, viszont nem kell ezektől sem megijedni, de mondjuk egy fogyasztó szemszögéből az lenne a legfontosabb, hogy az összetevők listája minél rövidebb legyen. Ne legyen mondjuk ilyen 3 soros, mert ez már eléggé feldolgozott ételnek számít, hanem minél kevesebb összetevőből álljon, de hogyha mondjuk van benne adalékanyag, akkor azoktól sem kell félni, mert ezeket az Európai Élelmiszer Biztonsági Hatóság szigorú szabályokkal
szigorú eljárásokkal engedélyezte, hogy tehát fogyasztásra biztonságosak. Ilyenek lehetnek például antioxidánsok, vitaminok, mondjuk a C-vitaminnak is van egy ilyen száma, úgyhogy maximum ezekre kell figyelni, hogy ne legyen nagyon hosszú a lista. Ezen kívül, hogy például a cukor ne legyen a második vagy harmadik összetevő, mert az elég sok hozzáadott cukrot jelent. Ja, kb. Ennyi. Hát aztán még a címkén szerepelhetnek az, hogy származási hely, ország, ezek, amiket kötelezően fel kell írjanak, meg vonalkód, meg hogyha van valami különleges tárolási igény a maga terméknek. Amire még figyelhetnek, és amit még meg kell különböztessünk, az az, hogy a lejárati idő, tehát van egy felhasználási ideje maga a terméknek, és van egy minőségmegőrzési ideje. A kettő között az a különbség, hogy a minőségmegőrzés az általában egy ilyen konzerves termékekre, vagy laskára, vagy hasonló csomagolt dolgokra van. Az azt jelenti, hogy minőségét megőrzi a bizonyos dátumig, de még fogyasztható a dátum után, a másik pedig nem fogyasztható, tehát a fogyaszthatósági az utolsó dátum, amikor fogyasztható. Tehát akkor azt el kell fogyasztani, az általában olyan húskészítményeknél, meg az ilyesminél érvényes. Erre még figyelhetünk, ezt nagyon sokan például, mint marketingfogás meg is csinálják, hogy ugye leárazva rakják ki, hogy 50%-os már hogy jár le, de az maga a fogyaszthatósági dátum szokott általában lenni, és akkor itt nyernek egy kicsit. Hát kb. Ennyi, ami kötelező. Még esetleg az, hogyha mondjuk a csomagolásnak az első felén ilyent látunk, hogy fitness termék, vagy wellness, vagy hasonló, akkor mindig érdemes elolvasni a címkét is, mert ez nem fogja azt jelenteni, hogy ez a termék egészséges, vagy fogyni fogunk tőle, mert lehet, hogy nagyon sok cukrot tartalmaz, lehet, hogy nagyon kalóriadús, úgyhogy nem szabad bedőlni az ilyen marketingfogásoknak igazából. Szerintem, ami egy fogyasztónak fontos, az még ez lehet. Hát én oda figyelnék, mert mostanában amúgy szerintem ami marketingfogás, vagy amivel meg tudják fogni az embereket, az az, hogy dúsabb a fehérjében, vagy hogy mindenki most általában sportol, meg gyúr, meg nem tudom mi. Úgyhogy én erre mennék rá, több fehérjét raknák a termékemhez, hogyha lenne, kevesebb szénhidrátot, meg cukrot raknék hozzá. Mindenképp felcímkézném, hogy tehát korrektül ezeknek a követelményeknek megfelelően, aztán körülbelül ennyi. Igen, meg hogyha mondjuk azt írja rajta, hogy fehérjedús, akkor tényleg legyen fehérjedús, a zsírszegény termékek esetében is ne legyen az, hogy mondjuk ez is egy ilyen marketingfogás, hanem hogyha megnézzük a címkét, akkor tényleg legyen mondjuk egy bizonyos százalék alatt a zsírtartalom is. Például a 20% fölött már fehérjedúsnak számít, a 10% telített zsír alatt ugye az hát végül is... Az úgy jó. Igen. Etikus. Újabban, hogy nagy ellenőrzések voltak, meg hogy voltak olyan megkeresések amúgy éttermektől, mert hogy kötelezték a tavaly óta, hogy vezessék be az éttermek, akik azzal foglalkoznak, vagy kávézók, akiknek van konkrétan étkeztetés, tehát vagy fagyit árulnak, lehet ez egy sütemény, vagy lehet ez egy pizza, bármi, hogy számoljanak, ezeknek a követelményeknek feleljenek meg, számoljanak ugyanúgy kalóriát, meg stb. És akkor itt jöttünk képbe mi, igazából a mi munkánk. Lehet ezt amúgy applikációval, mert kérdezték, hogy lehet-e applikációval, hogy ne kelljen mit csinálni dolgokat. Lehet, amúgy csak, hogy nem pontosak a számolások, mert hogy nem tudják, hogy mi az adott termék, melyik paradicsomszószt rakják rá, melyik szalámit, abban mi az adalékanyag, abban mi a hozzáadott, nem tudom mi. Úgyhogy ezt általában mit csináljuk, és most újabban ez a, nem tudom, befutó.